kisebbségpolitika mesterszak előjel, és én, az Balázs Barnabás, Képzőművészeti Egyetem, elmélet mesterszakán létszámítottam. Arra gondoltam, hogy az elején onnan indulnánk el, a film elején Orsós János mondja, hogy a kocsiban, hogy a romák között, mondjuk egy roma telepen egy-két tanuló jut el odáig, mondjuk egy érettségizés, egy kicsit szociológusokban rakhatunk egy ilyen összefoglalást, hogy mondjuk mi a helyzet ebben a térségben kifejezetten, és itt ilyen oktatás szempontból. Hát ebben a térségben a legrosszabb, de egyébként országosan is elég rossz, tehát azt lehet mondani, hogy a romák iskolázottsága mondjuk a 90-ig, tehát a rendszerváltozásig szépen egyenletesen emelkedett, de a távolsága a többségi társadalom és a roma tanulók között tulajdonképpen ennek ellenére nem, hogy fennmaradt, hanem az is tovább jött. Tehát lehet, hogy egyre többen végezték el az általános iskolát, egyre többen szereztek szakképzettséget, jutottak el, nehogy Isten, egyetemre, főiskolára, meg se közelíti, tehát 1-2%-ban mérhető az egyetemet, egyetemre bekerülő roma fiatalok aránya, középiskolát, sokkal többen végeztek, mert ez eléggé csalóka, mert most én nem tudok friss statisztikát, de ugye nagyon sokszor változott közben az iskola rendszer, hogy mit számol, hogy meddig van a tankötelezettség, tehát tulajdonképpen addig, ameddig, amikor 18 éves korra emelték, és gyakorlatilag mindenki tovább ment az általános iskola után, legalábbis beiratkozott valamilyen szakmunkásnak, vagy szakképzésnek, szakközépiskolában, ha aztán le is morzsolódott, de eljutott odáig. Most úgy látszik, hogy ez a tendencia megállt és visszafordult. Borsod megye, ahol a legrosszabb a helyzet ott, és pont ez a térség, ahol Sajók haza is van, tehát ez Kazincbarcikához van közel. Kazincbarcika egy ilyen nagyon gyorsan felfejlődő úgynevezett szocialista ipari város volt, a borsodi vegyi kombinát volt a nagy gyár, mindenki jól dolgozott, többség kisebbség, rengeteg szigen költözött be akkor oda, illetve a környező falvakból is bejárhattak oda. Egyébként Kazincbarcikán működött, és talán még mindig működik egy ilyen másik egyházhoz tartozó, katolikus egyházhoz, a Don Bosco gimnázium és szakközépiskola és szakmunkásképzés, tehát tulajdonképpen ez is a környékbeli, például a Sajók hazai roma gyerekeknek egy ilyen továbblépési lehetőség volt egyébként az, és egyáltalán a Kazincbarcika által nyújtott sok-sok szakmunkásképző és több, nem tudom hány, de szóval több szakmunkásképző és szakközépiskola. Ezek gyakorlatilag elérhetetlenné váltak azóta, mióta a iskolába járás költségei, tehát ami ebben a filmben is kiderült, gyakorlatilag kivizethetetlenné váltak a családok számára. De a fő probléma az tulajdonképpen a struktúrán kívül, tehát hogy az iskola rendszert hogy változtatják, hogy milyen koncepció van, hogy a gyerekek integrált oktatására, vagy hogy ebben a filmben kiderült, ugye még a visszaemlékeztek arra, amikor a értelmi fogyatékosnak minősítették a nehezen kezelhető vagy nem jól tanuló roma gyerekeket, tehát ez lassan megszűnt, aztán volt 8 év, amikor speciálisan a szocialista szabaddemokrata kormányzat alatt, amikor az oktatási integráció volt az egyik fő programja, tehát tényleg az egyetlen talán sikeres vagy sikeresként elinduló programja a magyar kormányzati oktatás politikának, ami aztán elmúlt 7 vagy nem tudom hány évben gyakorlatilag szintén a visszájára fordult. Szóval az Orsós János egyébként Pécs környékéről jön, és ő egy egész másfajta cigány közösségben szocializálódott, és nem tudom, hogy mennyire fontos, és a Deltán Tibor is ott kezdte az oktatói munkát, és az első ilyen független és nem, tehát ilyen speciális a romák oktatási helyzetén javítani kívánó intézményt, a Málfai kollégiumot, ugye azon a környéken csináltak, de ott Pécsen volt a Gandhi gimnázium, tehát ott azért elég sok ilyen húzó erő volt, ami hatott ott az embereknek.
Orsós Jánossal történetesen csináltunk egy interjút egyszer, és azt abban elmondta, te gondoltad, hogy is elmondtad. Hogy azért ő már az általános iskolában, ahogy itt is elmondta, nem vették komolyan, vagy nem akartak felfigyelni az eszére. A templomból kicsit kiközösítették, de végül is mégiscsak egy tanító és egy pap volt, aki valahogy látta benne a tehetséget és az erőt, és ő segítette abban, hogy tovább menjen is tanuljon. Hát, ezzel kapcsolatban ezen a következő kérdésünk, hogy ez a dokumentumfilm mennyire reprezentálta hitelesen azt a térséget, illetve azt a helyzetet, ami fennáll. De most... így igazából be kívánom egy kicsit arra az oldalra mondjuk, hogy mint a dokumentumfilm, mint faj. Hát én inkább visszakérdeznék, mert nekem van egy véleményem, hogy én ezt nem látom benne, hogy tehát nem látom egy igazán reprezentáns filmnek, de ez filmes, ez egy filmes világ szerintem, szóval, hogy tényleg visszakérdezek, kinek tetszett ez a film? Jó, akkor azt nem kérdezem, hogy kérdezem, hogy tetszett. Na most én nekem nagyon furcsa volt ez a film, ez a viszonyom, mert amikor először láttam, akkor kifejezetten üdülös voltam ebben a filmben, mert hogy pont hogy tényeket nem nagyon sorol, nincs háttértudása, vagy legalábbis én úgy néztem, hogy nagyon kevés, és nem éreztem arányosnak az Orsós János Dernek Tibor ábrázolást, tehát hogy ahogy a Mari is mondta, azért ennek az egész roma felzárkóztatás intézményesítése mozgalomnak azért a Dernek Tibor az egyik egyik legelső kezdeményezője, és erről egy árva szó nem esik, amit én nagyon szomorúnak tartottam, és ami szerintem kevésbé filmes hiba az az, hogy inkább odafigyelés, hogy az Orsós János nagyon rosszul beszél angolul, és nem, szerintem nem szabadott volna hagyni angolul beszélni. De ez... Hát azért nem, mert pontosan egy marha nagy öngolsz. Tehát az, hogy nem tudom mennyire olvastatok kritikai megjegyzéseket, de hát az arról valamelyes benne van a filmben, hogy úgy tartják, hogy ez nem igaz a munka, amit itt végeznek, hogy nem tanítanak eléggé, tehát nem tanulnak eleget a diákok, és abból, hogy egy nagyon rosszul beszélő, angolul nagyon rosszul beszélő ember tanítja az angolt, az elég, tehát az önvolna. Nem, tehát nagyon sokszor van amerikai vagy angol, tehát hogy járnak önkéntesek folyamatosan, és majdnem mindig van anyanyelvi tanár. Hát igen, mert ez nem erről szól, hanem erről szerintem ez a film, ez nem ténylegesen ennek az iskolának vagy a helyzetéről szól, hanem arról, hogy valaki, aki egy ilyen lelkes fantaszta, aki valamit akar, az néhány embert legalább magával tud ragadni, és így kirányítani. Hát a Dernek meg az Orsós, de mondjuk az Orsósra volt szerintem helyezve a hangsúly, mert... Én pont azt láttam ebben a filmben, és mielőtt írtam volna róla, legalább négyszer néztem meg, ez volt szerintem az ötödik, én nem stikuláztam, hogy éppen, hogy én a fáradtságot látom a mellett, de semmi lelkesedést nem látok se a kettőjük. Hanem ezt a beletörődést, meg az apró munkának a csak azért is csinálni kell. Tehát, ami nekem egyébként nagyon szimpatikus. Csak éppen az, hogy iszonyú ellentétben voltak azok a képsorok, amik ugye Indiában készültek, igaz, azok nem iskolai képek voltak, meg ez az egész iszonyat, ami ebben a faluban van. Én szerintem az teljesen rendben van, hogy így áll most el a roma felzárkóztatás, annak képe, csak ezt a lelkes fantasztaságot mondom. Hát
hisznek már ugye ezek közül is néhányan, tudjuk azóta is, most éppen láttam a Facebookon, hogy nem tudom, a 18-an érettségiztek ebben az évben. Habár ez az iskola megszűnt, és Miskolcon vannak tudtommal, és már vagyok az elmény is már a Medkár iskola, ha jól tudom, de ezt olvastam. Mert a többek között a Jobbik és a Gárda és egyéb náci fenyegetések áldásos hatására nem tudták tovább tartani. Viszont a Miskolcon úgy tudom, hogy kollégium is van, és hogy kapnak állami támogatást, tulajdonképpen valamilyen formában az ő vezetésükkel tovább működik, és ad egy esélyt arra. Egyébként én tudom, hogy Sajó Kazán ezekben az években folyamatosan, tehát mióta, nem tudom, 10 éve, vagy mióta vannak ott, helyezték át ugye Borsodba a székhelyüket, azóta sokfajta ilyen civil mindenféle tehát, kezdeményezésük volt, ami mind az iskolához és az oktatáshoz kapcsolódott. Anyákat, nőket bevontak, azoknak is, tehát az általános iskolát elvégezte egy csomó olyan több gyerekes anya, aki már így kiúlott az iskolából annak idején, aztán volt valamilyen asszony szervezet, amit akkor nem tudom, valamilyen, tehát valami más egy ilyen talán villanyáram, villanyfizetési akció, tehát hogy kikapcsolták a villanyt, és akkor egy ilyen fizetős villanyórát lehessen beszerelni, és ehhez valamilyen ilyen kis aktív asszonycsapatot szervezett ott a Behetáknak az orvos. Tehát elég sok mindent csinálnak abban a közösségben, és hát azzal kell szembesülniük, ami szintén elhangzott a filmben, és szerintem elég drámai, hogy teljesen különbözik a falu magyar és roma lakossága. Hogy nincsen érintkezés, és nincsen, tehát ezt nem sikerült. Én voltam a Sajó-Kazai általános iskolában mondjuk körülbelül 8-10 évvel ezelőtt, most nem emlékszem pontosan, akkor még jártak nem roma gyerekek is abban az iskolában. Két kérdezemos 8-os osztály működött még, és lassan elsorolt, és tényleg van ez, amit úgy hív a szociológiai szakirodalom, hogy white flight, tehát hogy kimenekülnek a fehérek, kimenekítik a gyerekeiket a cigányosodott iskolákból, és bejárnak a több esélyt vagy lehetőséget adó jobb minőségű iskolákba, ezáltal a helyi iskolák még tovább romlanak, és tényleg szaktanárok nélkül, minden infrastruktúra nélkül vegetálnak, hogy felhúzálnak. És az egyik pont ezáltal, amit említettek, hogy ez a fásultságot mutatja, ezáltal még is valamennyire ilyen hiteles képen kapozol, hogy valóban ez van, és nem tudom szerintem, hogy ilyen végkisengésre sem olyan, hogy azt érzed ember, hogy ez az azt, hogy csináljuk, hanem hogy mégis. Ezt akartam mondani, hogy igen, ez a mindennek a munka, hogy tudjuk kezdeni, persze. Az az igazság, hogy ez egy olyan másfél éves film, és azóta annyi minden történt, és olyan más fénytörésbe került számomra, hogy nem tudom, hogy játékfilmes példát lehet hozni, hogy itt van ez az új játékfilm, ami most egyszerűen nem jut eszembe a címe. A brazilok. Hogy nem tudom, szóval, hogy miért nem tud egy ilyen film olyasmit, mint a brazilok például, hogy abban is benne van ez, hogy hol a helyzet, tehát a dokumentumfilm és a játékfilm különbségét ezen a két film párhuzamán tökéletesen le lehet venni, hogy nagyon nehéz dokumentumfilmben olyasmit megcsinálni, amit nem ad ki a helyzet. Tehát, hogy én például egész biztosan átvágnám ezt a filmet, sok helyen, sok részletet kivágnék, és teljesen másképp szerkeszteném meg. Tehát ahhoz, hogy én azt érzem, hogy ez egy olyan film, hogy itt szétfolyik, és a végére nem marad semmi. Jó. Tehát én azt gondolom, hogy egy dokumentumfilmnek is kell valamilyen dramaturgiát követnie, és én nagyon értettem ezt tehát én kiírtam néhány idézetet a rendezőtől, ettől a Ludwig nevű nagyon fiatal fiútól, aki írt egy blogot egyébként ennek a filmnek a készüléséről, amit nagyon melegen ajánlok, mert sokkal többet tud, mint
el tudott készülni. Úgy érzem, mintha elárulnám az egyik oldalt, mi alatt a másikat hallgatom. A kommunikáció teljes hiányát, erre csodálkozik rá, amiről itt beszéltünk, hogy a falu egyharmad, kétharmad arányban szétszakad, és valahogy ez a film sem tudja összekötni ezeket. Én azt gondolom, hogy egy igazán mondjuk egy Almási Tamással van dolgunk, ő megpróbálná legalább dramaturgiai szinten összekötni. Szóval az, hogy én nagyon nagy normának tartottam ennek a filmnek, hogy megszólaltatta azt a gépészmérnököt meg a társát, akik ott sétáltak a pincék között, ugye emlékszünk rá. Hogy ezt én szerintem magyar dokumentumfilmben ilyen direktben nem mondták még ki, hogy én legalábbis nem láttam ilyen filmnek. Andi, te láttál? Hát televízióban elég sokat kínálok, szörnyűség is, nem tudom, kerestek ennyi tényes. Az megint egy másik, az megint egy másik csúf dolgokat. Nem a csúf dolog, hanem hogy ahogyan az a gépészmérnök képviselte azt, amit elmondott. Tehát, hogy maximálisan, tehát nem örjön, meg nem fenyegetőzik, hanem megérti. Csak ő úgy hagyja ki, ebből szól. Én szerintem ennél elegánsabb reflexió arra, hogy veszélyes ebben a faluban élni nincs. Pont az a megszóló, hogy nekem pont úgy érzem, hogy kicsit torzít a film, hogy egy értelmi, szóval hogy ebben a kis faluban egy értelmiség, hogy ez azt hiszem, volt, szóval kémikus, ő is, hát azért biztos nem tökéletes, azért nagyon jó angol arról, aki fejezi magát, és hogy igen, ő ki tudja mondani, ez ő tudja, hogy a gyűlölet nem vezet sehová, de hogy azért ez is egy ilyen kisebbségi szempont, vagy nem. 2000 ember, mert hogy elvileg a fehér lakosa, ami a falunk, pont ez az ember így annyira szintén nem jól reprezentálja a hozzáállást, úgyhogy nem tudom milyen lehet, de hogy nekem ez így kicsit torz volt, és közben meg másik oldalként meg beteszik ugye a Jobbikot, ami meg egy nagyon durván szélsőség, de nem a faluban, hanem az is a parlamenti, meg nem tudom, hol volt az. Ja, egyébként valóban ez igaz, de én tudom, hogy gárdisták, mert ez a fenyegetés, ez benne volt az ottani mindennapokban is egy időben. Mondtam, éppen emiatt kellett ott hagynunk az iskolát. Szóval ez, igen, ez igaz, hogy a képileg ez a iszonyatos tömeg, meg a vonagából, nem sok az a történet. Viszont én utána néztem ennek az Endrési Zsoltnak, az a baj, hogy nem írtam föl, hogy ő neki, tehát aki ott a parlamentben felszólal, és hát alig érkezett rasszizmussal beszél a Bétkáros oktatása ellen, hogy ő neki volt valami nagy párfordulás, csak nem írtam föl, hogy mikor, és ilyen iszonyú internetes mém lett belőle, tehát hogy ezt a két megjelenését valami egymás mellé tették, csak az a baj, hogy nem írtam föl. Tehát hogy ő ezek után visszavonta, hogy valahogy megtért a józanság kedvelére, hogy nem tudom. Sok minden nem múlik, szóval nagyon nehéz általánosítani, nagyon sok minden nem múlik, többek között azon, hogy milyen arányban vannak jelen, vagy mennyire vannak integráltan benne a településben, vagy mennyire vannak különbség. Azért ilyen nyomorú cigánytelep nem sok, vagy nem azt mondja,
elég sok van az országban, de nem jellemző már a városok vagy a községek nagy részére sem, hanem most ott koncentrálódik Borsodban egy ilyen elgettósodott térség, úgy szokták mondani, tehát ahol több ilyen van, és valóban az van, hogy ezek a mondjuk régi parasztházak, amikben laktak, amik elkezdenek leromlani, és akkor annak az udvarán, vagy valahol fölhúznak egy ilyen egészen kicsi házat, amiben a fiatal generáció beköltözik. Tehát ez ami gyakorlatilag újra termeli ezt a cigánytelep érzést. Ez korábban nem cigánytelep volt. Tehát ez egy falusi utca volt, ahol ők vannak megvan. Az a nagy épület, ez valami uroda, ami nem tudom, micsoda lehetett. Tehát ahol szintén sok család lakik, de hogy itt ez a lepusztulás is, ami egyébként elég sok ilyen zárványban levő, meg a faluban előfordul, vagy olyan helyeken, ahol a közelben levő vonzerő, a város, aminek ipara volt, az megszűnt, és a munkalehetőséget megszűnnek, tehát ez elég sok helyen újra alakul, és itt tényleg innen nem lehet kimenni. Szóval beszélgettünk itt előtte, és nem tudom, mit gondolnak róla, hogy ugye az, hogy az általános iskolát elvégezni, gimnáziumot elvégezni, értelmetlenek tűnik, hogyha egyszer úgy sincs munka, úgy se lehet mit csinálni. És valóban én is azt gondolom, és ezt szerintem jól gondolják a derdákék, hogy még mindig hogy az érettségi, amiatt, hogy a továbbtanulási lehetőséget valahogy mégiscsak biztosít, amivel azért, ha valami kicsi esélyük lesz valamikor, akkor azzal lesz, azzal, hogy szobafestőnek vagy fodrásznak itt tanulnak, azzal semmi, vagy polti eladónak, tehát nem veszik föl őket. Ez viszont elég sok kutatásból, meg tanulmányból tudjuk, hogy olyan erős a rasszizmus, az előítéletesség, és hogy semmilyen, tehát hogy sorra az történik, hogy hiába van valakinek szakmája, visszautasítják a munkáját, tehát nem tud vele elhelyezkedni. Azért, aki egy főiskolát végzett, és tudom én, gyógypedagógus lesz, vagy szociális munkás lesz, az el fog tudni helyre, vagy védőnő, vagy tudom én, milyen tipikus férfi munka valamit szintén ilyen főiskolai szinten, ami az érettségig kell. Tehát, hogy még mindig jobb esélyt ad arra, és hát valószínűleg egyébként azzal jár, hogy nem maradnak meg persze ezekben a reménytelen falvakban. Bennünk még ez felvetődött így a film kapcsán, hogy ugye kb. Így az érettségig, vagy hogy ugye amíg végeznek azok a diákok, akiket követünk, addig veszi a kamera, hogy mi történik az életükben. És hogy gondolkodtunk azon, hogy így az iskola az így még utána az életükben segít elhelyezkedésben, meg ilyenek. Mert az ugye mondjuk nem derül ki, hogy itt a Mónika. Szóval hogy neki segítettek-e ezekben a munkakeresésben, amikor bement hivatalba. Lehet erről tudni valamit esetleg, hogy ez ilyen alternatív. Nem biztos, hogy szerintem igen, de egyébként azt tudom, és ez ebből a filmből is kiderült, hogy egyszer elutaztak, aztán csináltak valami színházat. Hát rengeteg programba vitték be őket folyamatosan, akik éppen mondtak, én találkoztam belül Budapesten színházban, akkor tudom, hogy volt más utazásuk is, tehát most nem biztos, hogy pont ezeknek a gyerekeknek. És találkoztam a Tilos Rádióban egyszer, ahol ilyen rádiós gyakorlatra jött föl, vagy fogadták őket ott, mit tudom én, 4-5 gyereket. Tehát, hogy rengeteg programban próbálják a világot megismertetni velük, szóval azért egy sajókazai faluszére, vagy nem tudom, onnan nem lehet az úgy kitörni, hogy tényleg semmi tudásuk nincsen arról a világról, amiben élnek, és lehet, hogy rosszul tudnak angolul, meg hogy nem tudják a szorzótáblát, de egy csomó olyan tapasztalatok lesz, ami mégiscsak fölkelti azt az igényt, hogy lehet máshogy is élni. És szerintem ez megtörténik, ha nem is mindenkivel. Az egy szép vonása volt szerintem a filmnek, és az szépen kísérte végig, pont annak a színházi előadásnak kapcsán, hogy ez a kislány, aki megcsináltatta a fogait, hogy mennyit változott a film elejétől. Nem? Az azért mennyire mérhető volt. És akkor utána már tök nyugodt magabiztossága, hogy igen, én ezt szeretném csinálni. Az olyan szép volt, annak nagyon örültem. És egyébként az, hogy egy ilyen film kiket követ, szóval 4 vagy 5 ilyen fiatal volt, az mi alapján történik? Erről nem írta rendező, hogy
hogy váltunk. Leginkább az volt, hogyha elolvassák ezt a blogot, akkor leginkább az fog kiderülni. Nagyon-nagyon, amennyire helyenként szerintem csúsztak a film, olyannyira őszinte ez a blog, tehát hogy nagyon sok olyan forgatás kezdődött el, amit azonnal leállított a család, amikor szintén nem szerepel a filmben, amikor nagyon berúgtak egy-egy ilyen, mert hogy arról, két dologról panaszkodott, hogy vannak közhelyek a forgatás során. Az egyik ilyen közhely volt, hogy igen, bulizni kell. Ebből pár képsort láttunk, de hogy olyan beszélgetések, ilyen vonjuk be a rendezőt is, legyen a barátunk, hogy azt mondták neki, hogy és akkor innen most visszavonjuk. És az egészet ki kellett dobni, és kezdett előre egy másik családdal. Ebből sejtem, hogy nem lehetett egyszerű összeállítani ezt a filmet. De úgy persze konkrét személyekre nem tért ki, hogy... És akkor visszahívták másnak, hogy mégiscsak lehet, szóval viszonylag nehéz volt egyáltalán magát a lehetőséget, hogy elkészülhessenek a felvételek létrehoznia. És nem azért, mert kívülálló, hanem nem tudom, mennyire volt figyelhető a filmben, hogy folyamatosan tanult. Tehát egyre jobban tudott magyarul. Szóval, hogy ő teljesen elkötelezett volt, de nem lelkesedte túl, hanem ilyen számomra nagyon szimpatikus odafigyeléssel és kellő távolsággal kezelte a témáját. Szóval, és szerintem ez segített ahhoz, hogy egy csomó helyzetet meg tudott mutatni. Nem tudom, mennyire láttatok olyan filmeket, amikor úgy érzi az ember, hogy nem jó. Tehát, hogy mondatják a szereplővel, vagy. Tehát ebben a filmben én nem láttam ilyen jelenetet, ami az volt az érzésem, hogy itt most konstruált a helyzet. Ez esetleg változtat így a film nézőpontján, hogy egy osztrák rendezőről van szó, és nem egy magyar? Szerintem nagyon sokat változtat. Nem a közeg szempontjából, mert azt szerintem jól abszolvált ez a rendező, hanem a más a nézőpontja. Hát én akkor bocsánat, hogy közben, de hogy akkor visszakérdezem pont arra, amit hoztál idézetet a blogról, meg ami szóba került itt az oldalakról, hogy szerintetek is ezt úgy lehet megmutatni, ezt a helyzetet, hogy oldalakban gondolkozunk. Tehát amit itt kiemeltél, hogy a rendező saját legnagyobb problémájának ezt tartotta, hogy melyik oldalt hogyan szólaltassa meg. És szerintem ez abszolút ilyen a filmnek a szerkesztés, ugye, tehát folyamatosan ilyen ellentétpárokban. Tehát minden, hogy vizuálisan, meg tartalmilag így ellenpontoz folyamatosan, nem? És hogy szerintem ez az alapkoncepció, hogy így oldalakban gondolja ezt az egész helyzetet. De hogy szerintetek ez egy jó megközelítése ennek az ábrázolás módnak? Ezt nem értem, nem tudom, ez lehet, hogy az még egyszer meg kell nézem, hogy ezt így fölfogjam, mert ahogy gondoltad, nyilván nem most az oldalak, az nem csak az, hogy valaki vagy cigány, vagy gyógyikos, vagy mit tudom én, hogy nekem inkább, én most azt, én benne meg az motoszkál itten, hogy ezt nem tudom, hogy erre figyelt föl, vagy mennyire érzékeny. Erre, de én tudom, mert azért én elég sokfajta roma közösségben jártam már, meg úgy sok ilyen tapasztaltam, hogy tulajdonképpen, és ez csak a film miatt mondom, hogy nekem inkább az volt a fölösleges, és az tényleg nem tudja kiadni egy dokumentumfilm se, vagy cigányokról szól, hogy egy ilyen cigány énekkel kezdődő a zenével, és azért kell benne egy kis tánc, meg ha bár a táncoknak csak egy kicsi része volt olyan cigányos, de mégis a tánc meg zenélés. Holott ez egy tök hagyománytalan cigány közösség volt, ez nem tudom, föltűnt-e bárkinek is. Tehát ez ugye egyáltalán ők úgynevezett magyar cigányok, tehát semmi hagyományosság nem volt az életükben a nyomoron és a kirekesztettségen és a barna bőrszínen kívül. Tehát hogy ők tulajdonképpen minden pláne ez a fiatal generáció semmit nem kezdett az ő cigányságában. Tehát lehetett volna, és azért érdekes ez a
Derbert meg Orsós-féle iskolakísérlet, mert ez egyáltalán nem a cigány identitásra megy rá, hanem nem is arra, hogy asszimilálódjanak, tehát nem tagadják meg a cigányságot, vagy erről lehet, hogy szó esik, de nem arra kell építeni, tehát nem a cigány identitás megerősítése a cél, hanem az, hogy tanulni és tovább menni és ugyanazt csinálni, mint a nem cigányok. Hogy ez... Sőt, olyannyira nem, hanem hogy egy buddhista világnézetben csatornázza bele azokat az embereket, akik réges-régen elveszítették már több generáció óta az identitásokat. Szóval én nekem most nem jut eszembe olyan roma képzés, ami a cigány identitást tanítaná, kivéve itt a Veselyén van ilyen. De ez még sose tudom magyarul. Mondják, de mindegy, de hát sok helyen van, mármint hogy azért ezekben még a cigány, még ezek az új Balogh Zoltán által teremtett egyházi roma szakkollégiumokban is van ilyen identitás. Ez tematizálva van, és szóval róla a roma verzitászban, ami ugye a legrégebben működő ilyen főiskolás egyetemista romáknak egy ilyen civil szervezet tulajdonképpen ezzel hangsúlyban. De hát vannak, nem tudom én, mindenféle táborok és művészi alkotások és sok minden, tehát rengeteg olyan projekt van, amiben ez fontos, de itt most nem az, ez ennek a filmnek nem volt témája, de lehet igaz, hogy az, hogy pont hogy a buddhizmusban van belevezetve ez a másság, ez szerintem elég érdekes, és hogy tulajdonképpen semmi cigányos. És ezért volt kicsit erőltetett azért, hogy csak belelakott minden éneket, vagy nem tudom, micsodát. Nem csak az elején, még egy helyen volt, ugye? Úgy szerepeltek ezek a részek, hogy a meditációval volt így párba, tehát folyton, folyamatosan így el mindig, de az a buddhizmus az nem volt a cigány, az inkább a mulatos volt, vagy ilyen. Hát egyszer elénekelték az a cigány himnuszt, azt a Edelézi, vagy nem tudom, hogy van, ami egyébként a Beár cigány himnusz, ami szerintem, ha valamit énekeltek volna maguktól, akkor, tehát ezt már megtanulták, ez már nem... Hát ez nem a hagyományosan viszont tovább. Kusturica, amit az Ausztriában énekelhetnek velük, tehát minden szinten a posztmodern, de most ezt nem jó értelemben mondom, jelentkezik itt. De egyébként... De valószínűleg ez az igazság, tehát igen. Csak az igazság nem biztos, hogy, vagy nem feltétlenül értek egyet, Mari, mert hogy ilyen szempontból jelentkezik a konstrukció, hogy mit, hogyan válogat be a dokumentumfilmbe, és miből keletkezik egy úgynevezett konstruált identitás. Tehát most elmondom, hogy mire gondolok, hogy például a buddhizmusnak nagyon is lett volna helye, vagy jó helye lett volna, mert hogyha jól értettem, ez egy képzelt identitás, amit akarnak az orsosit nyújtani indiai mintára, mert az Ambedkár ugye itt akar a buddhizmuson keresztül az érinthetetlenek számára egy kivezető utat biztosítani. Szóval ez egy kezdeménye egy nemzeti identitásnak. Tudom, hogy teljesen anakronisztikus, akár időben meg térben is, de hogy mintha az akarna lenni, csak ez valahogy így nem jön át, mert a gyerekek egyáltalán nem fogékonyak erre, és ők ketten, meg ott a vezetőtestület építi ezt. A többi meg azzal meg teljesen egyetértek, amit mondtál, hogy ez a, hogy ahogy kezdődik például a film, annak mi köze van hozzá, hogyha ez egy hagyománytalan cigány közösség, vagy miért van benne a filmben az, hogy Ausztriában elénekik a Kusturica filmből is, mert szerintem onnan ismerik az osztrákok, az tuti, és akkor elénekik az Ambedkárosok Ausztriában ezt a számot. Szóval van itt szerintem valami ilyen véletlenszerűség ennek az egésznek, ahogy így egymásra következnek. Meg hogyha már lehet a filmről egy szót mondani, nekem amúgy a vizuális tereknapló műfaja jutott eszembe, és nem az, hogy dokumentumfilm. Tehát együtt él, és valahogy a kronológia szervezi, ez látszik is az egészen, és ami velem történt, filmezem, és követem a gyerekeket, ezt megértem, hogy ez valamennyire egy automatikus struktúráló ereje egy dokumentumfilmnek, de nem lesz valahogy nekem ilyen szétcsúszó volt az egész. Nem akarok ilyen túlgyújtani. Akkor én arra gondoltam, hogy engem lekötött és végig nagyon tudtam figyelni. Tehát értem. Az, hogy most műalkotásnak tekintem, mert azt azért nem tudom, hogy mondom, az jobban, hogy ebből a szempontból érdemes lenne azzal foglalkozni, amit az Andi mondott, hogy ez a tehát ilyen, hogy mondtad, hogy egy ellentétes szerkesztés, hogy annak egy nagyon, nagyon egyszerű magyarázata van. Egyrészt ugye van az a kislány az egyetlen,
aki másképp nem Eszter, igen, aki azt mondja, hogy azóta a színtársai nem állnak szóba vele, mióta ő aromákkal mozog. De ez nagyon furcsa volt nekem, amikor már Berberg ezt elmondta a faluról, hogy 6 éve él ott, és nem köszön, 6 év alatt nem köszön embereknek. Mert azért furcsa, de lehet, hogy erről nekem, mert nem tudom, de hogy például van a bagi cigánytelepen működő bagás, aminek ez az egyik alapelve, hogy kapcsolatot, tehát úgy építi a cigánytelepet. Mindenki szeretnék, hogy vannak ezek a biztos kezdetházak, meg gyerekházak, egy csomó helyen, ennek is az volt az elképzelés, az volt, hogy ez integrált legyen, hogy oda bejöjjenek a nem romák is, meg is azért gyakorlatilag kialakul egy idő múlva, mert sajnos ilyen a magyar társadalom. Egyébként azon is el lehetne gondolkozni, hogy jó-e az, bár úgy tűnik, hogy ebben az esetben azért lehet sikerekről beszélni a Berbákék esetében, de hogy megcsinálni az elkülönült roma iskolát egy olyan helyzetben, amikor tudják, hogy aztán a többségi társadalomba kell valahogy mégiscsak felnőttünk, de kerülniük, ha nem akarnak arra sorsolódni, hogy ott vegetálnak a falukban. Egyébként én úgy tudom, hogy jártak oda, vagy legalábbis régebben jártak oda, nem romák is, de ezt. Az érettségizők között volt egy csomó ember, akik nem is iskolás korúak, tehát felnőttek ott közöttük, például volt több fehér, hogyha én jól láttam. Amit szintén nem magyarázni, hogy mit keresnek? Igen, ezt nem tudom. De egyébként valószínűleg ez az, hogy nagyon furcsa volt, mert nem volt információ ezzel. Lehet, hogy egy ilyen az érettségét, mint ahogy csak helyszín. Vissza, de ezt most miért kellene nekem fáradni? Ezért mondom, hogy ezek súlyos különös hibák. Ahogy azt se tudjuk meg, amikor pénzt osztanak és ugye aláírnak, nem tudom, ki tudja, hogy ott mi történik. Mert oké, ötödjére megértettem, hogy ösztöndi, de ki adja azt az ösztöndíjat? Az iskola? Állami kvóta, amit ők oda csatornáznak a családhoz, hogy könnyebb legyen? Szóval, hogy én ilyeneket szeretnék tudni. Számomra meg például az nem derült ki ebből, hogy például ez a buddhizmussal hogyan vannak ők, mármint a terjesztésével, tehát hogy a diákoknak a tanrendjében szerepele bármi ezzel kapcsolatban, vagy ez csak ők ketten, mint egy ilyen, meg esetleg a tantestület többi része így képviselik, és egyébként nem része az oktatásnak. Vagy ez hogyan van? Mert az egyetlen kis beszélgetés az asszonnyal, a Berbák és az asszony között az utalt arra, hogy egyáltalán a buddhizmusról, mint olyanról beszélgettek. Egyébként néha az volt az érzésem, hogy a rendező sem egészen értette, hogy miről szól egy jelenet, hogy abban történt-e bármi, már hogy a szavak szintjén, amit berakott, és utána, szóval nem tudom, nagyon, de például ez is olyan volt, hogy olyan, nem volt teljesen eleje meg vége, de szóval például ez nekem nagyon nagy hiányosság volt, hogy ez nem terült ki. Tehát, hogy ez a része az oktatásnak. Erről mit lehet tudni? Én szerintem, aki akar, az bevallja meditációba, de én tudom, hogy én elég sokat hallottam őket beszélni erről az iskoláról, meg a doktor Ambedkarról, meg minden, meg elolvastam, és őszintén szóval nagyon keves, tehát az Ambedkarról annyit lehet tudni, hogy egy dalit volt, tehát egy ilyen érintetetlen, alsó kasztbeli ember, aki tudta, hogy csak a tanulásra tudja magát kikellen, és még ugye a Gandhit azt mindig ilyen mezitlábasan, meg ilyen indiai, hogy hívják azt a inget, amiben ottan jár. Dr. Ambedkar szemüveges, öltönyös, nyakkendős ember, ami elég abszurd egy ilyen vallásnak, amikor úgy, egy ilyen oltásra, így van, tehát mindig így gyábrázolják, tehát ez az ő iskola, és tudom, hogy ennek azt hiszem Angliában van ez a Jai Beam közösségnek, talán azért is ez az angol instruktor, vagy nem tudom, kicsoda, vagy szellemi vezető. Szóval nekem ez egy kicsit gyanús, ez nem egy vallás, ez tulajdonképpen egy célkitűzés, hogy tanulni kell, és akkor majd tovább lépünk is majd ebből. Egyébként, igen, igazságügyi miniszter lett, igen, tehát ugye ő egy abszolút, és ez a cél, ez van a, ez leveg a szemünk előtt, és nem az, hogy buddhisták legyenek, hanem hogy tanuljanak. És nem pont ezért az, hogy ez egy ilyen nemzeti identitás,
igazából igen, a filmben abszolút nem derül ki, de hogy tényleg olyan, hogy aki szeretne, az részt vesz ebben a buddhista vonalban, és hogy pont ezért ez szerintem inkább a vezetőknek, meg így a szellemisége az egésznek, hogy ez az oktatás igazából. Ez az én őszintén azt hiszem, hogy ez csak a Orsos Jánost fogta el, hogy ő az, aki ebben tényleg belevonódott, én az irodában annyira nem vagyok biztos. A Derdák úgy kezdte egyébként, ő nem tudom, mit tudnak róla, ő francia szakot végzett, és először franciát tanított roma gyerekeknek és szülőknek, arról is készült dokumentumfilm. Vetítettük is. Igen? Roma képviselőre, igen. Jól ezt nem tudtam. Igen. És aztán parlamenti képviselő volt az SZDSZ színeiben, és aztán azt ott hagyta, és azóta ezt csinálja. Szóval egy ilyen érdekes figura, aki fejébe vesz valamit, ami szembe megy azzal, amit mások csinálnak, és akkor ezt tényleg elő. De tényleg alázatosan és komolyan véve, tehát azért nem lehet úgy leköltözni sajókazára, vagy mit tudom én, és valami az addig életét, hogyha valaki ezt nem veszi komolyan, tehát nem, csak szerintem a buddhizmus az nem biztos. Hát ennek elsősorban arra finanszírozás okai van. Hát az is volt. Mert hogy egyházi iskolát hoztak létre, mert magasabb volt a fejpontnál. Igen, ez tényleg. És az is, azt úgy emlékszem, hogy amikor volt a népszámlálás, és be lehetett írni, vagy amikor olyan botrányos volt egy kicsit, nem a legutolsó népszámlálás, hanem egyet előtte volt először az, hogy ilyen érzékeny adatokat is be lehetett írni, vagy be kellett írni, nem lehetett elkerülni, de minden esetre valóban, akkor nagyon sokan vallották magukat buddhistának sajókazár, és nem tudom miért, tehát lehet, hogy ez úgy volt, hogy akkor az iskola továbbra is kapja a támogatást, hogyha tényleg vannak olyanok, akik ezt hallják, tehát nem tudom, és gyanúsan sokan, és szerintem ez a jobbikos képviselő akkoriban háborgott ezzel, hogy van az, hogy nem elég, hogy cigányok, hogy buddhisták is. A zsidók vezetésével. Nem szabad elfelejteni. De ő azt mondta. Tudom, hogy azt mondta. Ez az ő képzelt identitás, már mit úgy értem, hogy neki is van egy képzelt identitás. Másokkor. De nem lehet, hogy ez az egész, nem tudom, vallási vonal, tehát ez a buddhista érinthetetlenség, meg ez a mozgalom, ami mögötte van, hogy ez már eleve kizárja a nem roma szegényeket? Mert hogy gondolom, sajuk azán a lakosságnak a nagy része ilyen szegény, vagy ez csak egy... Nem, mert látod, hogy ott él a nyugdíjas legyész, vagy nem tudom, aki egyébként külsejét tekintve így első blikre tartta, akkor kommunistának tűnik nem tudom, nem biztos, hogy nem egy, de attól, hogy egy viszonylag nagy és egy időben nagyon erős élénk város közelében van, szerintem azért ez lehetett egy ilyen, és nagyon szép helyen van, tehát gyönyörű, az látszott a filmben, és a környék az nagyon szép, úgyhogy szerintem lehet, hogy kiköltöztek Barcikáról a Palerből. Egyébként a, bocsánat, hogy erre vissza azt érek, de ezt a buddhizmus dolgot azért is kérdezem, mert hogyha azon az ellentételezős vonalon gondolkodom tovább, akkor például az a jelenet, amit már említettetek, a buli és a meditációs sétálásnak az ellentéte, az azért szerintem egy nagyon erőteljesen megkomponált valami volt, ami nem értettem egészen, hogy ő most azt akarja, hogy azt értsem, hogy lám, amíg mások buliznak és dajdaj van, addig mi szépen csendben, okosan tanulunk, és szerintem iszonyú demagó volt az a szembeállítás. Nekem eszembe se jutott. Vagy szóval nekem az egy, tehát rossz kifejezetten rosszul érintett, meg hirtelen ráéreztem, hogy mit szeretne ő, hogy én most erről gondoljak, annyira konkrét volt szerintem ez a rész. Ennek van egy pár darabja, így kezdődik a film. Ja. Csak sokkal finomabb. Azt nem láttam, nem voltam itt az elején. Sokkal finomabb van, tehát amikor itt szembe van állítva ez a meditatív csendesség a fiatalokkal, akik ott dohányoznak, meg innekelnek. Elmegy egy rendőrautó, igen, szóval
De ja, ez akkor még nem olyan túl erős, tehát lehet érteni, hogy mondjuk sokféle mentalitás egy helyen, és akkor hogy lesz belőle valami, szóval ez nem volt ennyire durva, de most, hogy az óra beszél erről, ott a film közepén már élesebb. De hát is az, hogy ez egy ilyen kultúráját vesztett, zavaros, kirekesztett, rossz állapotban levő közösség, tényleg ezek a fogak, tehát az rettenetes része mindenkinek. Még soványak, tehát én mondok már, mint, hogy azért sokan nagyon soványak benne. Tehát tényleg egy nagyon rossz állapotban levő közösségnek az egyetlen szórakozása, ez a bulizások, szívás, szerintem nem cigarettára jutott rá az elején az a filmnek. Jó, én így tágan értettem a cigarettát, papírban van valami. Tehát nyilván meg az alkohol, meg minden nagyon erősen jelen van ebben a kultúra nélküli lefosztott világban. És akkor ezt szembeállítja ezzel a csendes, és egy kicsit, és lehet, hogy ez, most lehet, hogy ez demagóg, de ő erre akar kimenni, és tehát az egy közösség, és ez már a tanulás meg nagyon individuális, mert azt egyedül lehet csinálni, és ő, tehát inkább erre irányítja. Most ugye a rendező mit akart, azt én nem tudom, de hogy a ténylegesen ez történik, hogy individuális eredményt elérni, ahelyett, hogy belesüljedni ebbe a reménytelen közösségbe, ami nem. Mondjuk ezt itt valamennyire szerintem próbálhat találni, mert hogy voltak olyan jelenetek, az a táncos jelenet abban a régi uradalmi lepusztult térben, meg amikor hazajön külföldről ez a srác, aki kint dolgozik, ez a család részlete, meg ahogy pingpongoznak ezen az összetárkon, tehát hogy így valami ebből a telepi életből is próbál valami, nem tudom. Igen, de hogy a telepi életet állítja szemben, most egyszerűen ezzel az egyéni meditatív és ahogy az orsos fut, meg a, tehát minden csomó ilyen szimbolikus kérdés van arra, hogy ezt egyedül kell megcsinálni. Tehát ez a mondat például, mondta a tanítása, hogy mi is volt pontosan? Emlékeztek rá, hogy ő csak magadban... Ha te nem akarsz elmenni vásárolni? Nem, hogy csak magadban. Nem a buddha is a dióval kapcsolatban. Felni, bocsánat. Hanem arra, hogy csak magad tehetsz magadért valamit, hogy mi volt? Nem emlékeztek? Sorsodért te vagy felelős. Sorsodért te vagy felelős. Te vagy felelős. Szóval mai Magyarországon ennél az hazugságot ugye nem lehet elképzelni, de értem én, hogy a filmnek van egy, vagy a vallásnak van egy ilyen fontos üzenete, ez egy ilyen bátorítás a fiatalok felé, és nem lehet arról beszélni, hogy a te bánatod okozója a társadalom, ami egyébként az igazság alapvetően. És ez a filmben talán fölismerült a betegség elszólás, beszélgetés. Fölismerült a beszélgetés során, hogy mennyire keveset mutat meg a szociológiai valóságból vagy háttérből, megmutatja azokat a képeket, amik látványosak, de más dolgokat nem mutat meg, és van egy erőltetett, vagy kényszeres késztetése arra, hogy mondjuk megmutasson egy másik oldalt, például elbeszélgessen a viszonylag magas intelligenciával rendelkező vegyésszel, és akkor, hogy annak mi szerepe van ebben a filmben, azt Isten atyám nem értem. Tehát, hogy a buddhista iskoláról készült filmben miért kell bemutatni, tudom én, hogy mutassuk meg mind az összes felett című magyarországi lózungok most itt előjönnek, és finoman, de jelentkeznek egy ilyen filmben is, hogy mondjuk el, hogy a kisebbség, bár idézőjelben van téve, minden, hogy szedi szét a házakat. Szóval ennek a, hogy mondják, dramaturgiai szerepére egyáltalán nem tudok rájönni, hogy mi az oka. Olyan, mintha ilyen adjunk annak is, aki utálja a cigányokat egy kicsit, hogy érezze azt, hogy nem vagyunk elfogultak. Éreztem azzal együtt, hogy nekem is ez. De egy erőltetett rész volt, nem? Figura, de nem hiszem, hogy azért, hogy a kicsit az elég ítéletes többséget is kiérdékítsen, Akkor, de tényleg most azt nem értettem, hogy miért van. Ez a közeg. Ez a közeg. De ez nem volt közeg, ahhoz viszont sokkal többet kellett volna megmutatni. Hát hogy ne lenne ez a közeg? Vita. De vita, két ember volt, ez nem, két ember nem közeg. Tehát sokkal többet kellett volna arról beszélni. 2000 ember képvisel, az a kettős. Igen,
mert hogy így oszlik meg a falu, hogy ezer, durván ezer cigány, és kérdezik. Az egy igazi buszában, akkor van belejtel, akkor mondjuk a helyi iskolát, tehát van egy általános iskola, tehát azzal jelent volna. Igen, hát el lehet venni a politikát. Sok mindent lehetett volna, nem tudom, de én nem éreztem azt, hogy nem tudom, hogy itt ez kellett volna neki ehhez a... Végülis nem akart ő más megmutatni, mint ezt a megszállottságot, ami néhány ember egyénire kivezetett abból, ami amúgy reménytelen. Szerintem ez látszott így is. Nem tudtuk, hogy miért reménytelen, csak láttuk ezeket a figurákat, akik ott élnek, és mennyi szép ember lett volna, hogyha nem lettek volna ennyire tönkre lenne. Meg még azok az anyák is, akik... Mondjuk az iskola még valamiből megmentheti a valamitől megmentheti legalább a lányokat, hogy ez alatt legalábbis nem szültek, és tehát nem kezdik el 15 évesen vagy 16 évesen ugyanazt a sorsot, amit a mamájuk él, bár őszintén szerintem a szülői generáció még iskolázottabb volt, mint tehát egyre visszacsúsznak most pont ezekben a mostani életkorokban, amik most jellemzőek azon a településen. Most egy ilyen visszacsúszás. Azt mondjuk általános tendenciára, mert mint hogy így egész Magyarországra elmondható. Így. Hát még nincsen majd lesz egyedülő, még nem. Majd, hogyha beírjuk a gyümölcsel az új oktatáspolitikának, akkor lesz. Hát nem tudom most, mert most lehet, hogy butaság így szóba hozni, de hogy pont az előző alkalom, a múlt héten a roma képviselőben, ez a saját, a Horváth Kata Oblát Marci féle saját színház projektről volt, tehát abból egy színházi előadásnak a felvétele, amit ilyen dokumentum színház, amit a településnek a roma nőtagjai az egészségükben szerzett tapasztalataik, élményeik alapján állítottak össze, és Egerben adták elő annak a felvétele, és utána meg ilyen történeteket néztünk, ilyen digitális történetmondás eszközével, amikor a workshopon a szereplők, ők maguk válogatnak fotókat egy-egy történethez, amit fontosnak tartanak elmondani. És ez teljesen más műfaj, csak hogy azért hozom szóba, hogy így a szegénységnek a egyáltalán a megmutatása, vagy élményszerű ábrázolása, hogy mennyire másképp áll össze, mint egy ilyen hagyományosabbnak tekintett dokumentumfilmes eszközzel. Nem, tehát hogy ilyen ég és a föld, tehát hogy olyan távolságban van a kettő egymástól. Tehát az alapvetően saját kép. Igen. Tehát igen. Ott ők válogatják össze a képet, amik róluk szólnak, és lehet, hogy igazságtalan egyébként összehasonlítani, mert ahogy az Andi mondja, ez valóban egy hagyományos dokumentumfilm, ahol a rendező meg az operatőr viszik a kamerát és nem adják oda másoknak. Ennek megfelelően viszont automatikusan elkezd termelődni újra egy olyan kívánat, már megszokott. Mert hogy egy olyan képet termel újra, amit megszoktunk. És azok a képek meg igazából revelatívak abból a szempontból, hogy nem ezeket ismétlik meg, hanem máshonnan. Ha erre céloztam. Ezt meg lehet valahol nézni, nem? Igen, a saját színház oldalán csomó ilyen van. Mert az, amit láttunk a filmben, az valami hasonló volt, nem? A színházi előadás? Igen, az a kávás. Kávás. Ilyen szóval kávás. Az a része, igen. Igen, azt is volna. Azt is néztem volna egy kicsit. De ez egy ilyen szociodokumentumfilm volt. Tehát lehet, hogy hagyományos volt, de szerintem ez nem a telethez akarta bemutatni. Nem tudom, de nem az volt a célja. És megpróbáltam. De akkor még mi? Tehát, hogy mondom ezt, hogy ez ilyen kulcs kérdés, hogy az volt. Hát szerintem ezt a megszállottságot és egy utat mutatni arra, hogy... De milyen tőle másképpen látják, mert különösen összeletve azzal a Derbát filmmel, amit itt emelik, az egy 93-as
mi volt a címe, mindent elfelejtettem. Igen, azt említettünk, most gondolkodom, hogy egyébként egy televíziós film volt, amit a Miemárt, a Litauszki, János és a, nem tudom, Márta ketten csináltak. Esélyeső. 1988 volt. És abban van, ez van egyébként egy részlete nekem is, amikor a Derdán franciát tanít gyönyörű. Szóval, amikor tiszt, csupa lélek meg, és össze se lehet vetni ezzel a fickóval, aki mint most ki lenne. Tehát, hogy én egyáltalán nem látom benne. Jó, lehet, hogy engem az zavar, hogy tényleg annyira ismerem ezeket a szereplőket, hogy én lehet, hogy többet látok ebből. Én pont ezt a rezignáltságot látok, főleg összevetve, hát jó, 88, az már nem is, 30 éve volt, valami ilyesmi. Azért az alatt bele lehet fáradni ezekbe a viszonyokba. Én ebben pont azt látom, hogy igen, csináljuk, mert csinálni muszáj, de rohadt nehéz. És hogy a Derdának is rosszat akarod, azért azt nem felejtsük. Tehát, hogy jó, ez jelent valamit, tehát ez fontos. De a végén szerintem egyébként ez a rész, amikor az Orsós Indiába megy, az így tök jól összegzi ezt. Mert hogy ott el is mondja, hogy ő amúgy végig azon volt, igen, hogy feladja ezt az egészet. De hogy, és igazából én nem is értettem a funkcióját, hogy miért mutatják azt, hogy Indiába megy, főleg, hogy ezt megbeszéltük is az Eszterékkel, hogy előtte van, hogy mutatják, hogy a lány meg nem tud menni a képzésre, mert Miskolcra fel kéne menni, aztán mutatják, hogy az Orsós meg megy Indiába is, hogy ez így mennyire fér össze, és hogy nekem ezek az ilyen indiai meg buddhista részek is kicsit így nem nagyon fértek bele a filmbe, de hogy pont ez, hogy tényleg ezt az utat akarja megmutatni, szerintem leginkább. Szóval, hogy ebből a szempontból szerintem is egy ilyen tipikus szociodokumentum film. Azon gondolkodtam, hogy szerintem nagyon problematikus a film, de most, hogy annyira szidjátok, egy kicsit így elég. De hogy, tehát, hogy valahogy így elkezdeném védeni, de nem azért, mert jó film, hanem hogy mit várunk el egy dokumentumfilmtől, ami mondjuk ezzel a témával foglalkozik, és ti biztos tudtok olyan példákat mondani, ami dokumentumfilm mondjuk szegregált oktatással foglalkozik, vagy legalább az oktatás témájával, és amire azt mondjuk, hogy minden feltételnek eleget tett, és ki lehet pipálni. Szóval, hogy igazából egy kicsit visszadobnám a labdát, hogy valóban tényleg a problémák mellett mindennek meg kell felelnie egy dokumentumfilmnek, mert most nagyon sok szempontot említettetek, ami szerintem nem várható el egy filmtől, vagy ha igen, akkor ez egy szuper dokumentumfilm, és akkor mondjátok meg, légy szíves, hogy melyik az, ami figyel arra, hogy mi lehet a háttere történetnek, tehát Sajók az, amit most a Mari elmesélt, figyel nagyon sok mindenre, és nem csak az Orsóst emelik. Egyébként szerintem is ennek a filmnek Orsós volt a főszereplője, tehát az ő személy keresztül néztünk mindent, annak az előnyeivel és hátrányaival együtt, csak hogy szóval, hogy próbálnám egy picit így a pozitív felé vinni a filmet, de pusztán csak azért, mert a kérdés az ami erősödik bennem, hogy tényleg mindennek eleget kell tennie, hogyha egy ilyen témával foglalkozó dokumentumfilm van, ami ez ráadásul egy osztrák filmes nyúl. Persze lehet azt mondani, hogy akkor, ha nem ért teljesen a témához, akkor ne kezdjen meg. Tehát, hogy mondom, most inkább én magammal vitatkozom. Tehát, hogy azt mondani neki, hogy akkor inkább menjél haza és mással foglalkozz, lehet. Tehát, hogy lehet, hogy ez éppen rosszat tesz. És akkor ez is egy kérdés most így felétek, akik mondjuk így több ilyen témájú dokumentumfilmet láttak, vagy kicsit azt mondjuk, hogy igen, a problémák ellenére azért ez mégis valamit megmutat. Van egy nézőpont, és mondjuk azt még akkor is, hogyha csúszkálnak ezek a nézőpontok, végülis valahogy végigviszi. Szóval most mondom, magammal vitatkozom, csak akkor egy picit, hogy így, akkor próbáljuk meg ilyen nézőpontból megközelíteni, hogy vagy ha tudtok olyan példát mondani, olyan dokumentumfilmet, ami mondjuk ezt a témát valahogy jobban körüljárja, akkor én megnyugodnék. Eszembe jutott a Józsa Márta, bocsánat, hogy nem jutott eszembe a vezetéknek, és Litauszki János, ők ketten az esélyesű rendezői. Ezt most nem úgy mondom, hogy 100%-os film, de például szerintem az,
az igaz másféleképpen is, talán igazságban is kell összehasonlítani. Meg egy sokkal korábbi. Jó, egy korábbi. Számított talán, korábbi. Nem a film szempontjából, a történet szempontjából. Igen, viszont még annyit hozzátennék szerintem, hogy ez nem igazságos az igazságtalan kritikusokkal szemben. Én magammal, tehát hogy emléksz, hogy egy hete ugyanúgy szittom a filmet, mint ahogy ti. Ezt nem mentegetted, ez mindannyian okay. De most nem ez a lényeg, hanem az, hogy szerintem a kritikusnak nyilván nem az a feladat, hogy azt mondja, hogy, hogy tud egy nem tudom micsodát, egy ezerszer jobbat, hanem inkább az, hogy amit ő csinált, én ezért ott tettem hozzá, ahonnan én tudom menteni, és lehet, hogy ez nagyon ciki, hogy ilyet mondok, hogy egy vizuális teretnapló, amit látunk, végigkövetett sorsokat, majd utána így csinált velük, és akkor ebből lett egy film, és adta magát a kronológia, de én azt nem tudom megmondani, hogy mi lenne a ennél százal jobb dokumentumfilm, csak azt tudom, hogy ennek éreztem egy ilyen reflektálatlan, lehet, hogy ez jó szó, hogy egy ilyen reflektálatlanságát, ahogy ő létrehozta ezt a képi anyagot így egyben. És még az sem biztos, hogy az orvos szemével látunk mindent, inkább az osztrák rendező szemével látunk. Jó, az igen. Osztrák rendező beleszeretett ezek a kultúrákba, ez történt, és viszont azért nagyon sok időt töltött ott, és nyilván a... És ezt nagyon becsülöm, megtanult egy nyelvet. Nem tudom, hogy egyik alkalommal... Három év. Jó, de nyilván... Ja, hogy persze nem három év. Nagyon sokat velünk volt. Szóval a reflektáltsága ott van ebben a naplóban, tehát a forgatási napból van. Tehát hogy olyan érdekes, hogy nekem attól lett teljes ez a film, hogy ez, azokat a reflexzőit elolvastam hozzá, és ez egy nagyon halvány és persze lesöpörhető ér az amerikai fajta, ilyenfajta úgymond teremnapló mellett, hogy aki narrálja a filmet. Tehát hogy saját magam, én személyesen rendező megyek oda, és elmondom, hogy mit érzek. Én most láttam egy ilyen hármas sorozatot, ahol egy német, egy amerikai és egy, most nem is tudom milyen rendező, azt elmeséli, hogy ő közben mit él át, és úgy tűnik, hogy attól lett volna ez is teljes. Ez egy sokkal izgalmasabb, mind a film, mint pedig a szöveg, tehát a szöveg önmagában is izgalmas, de a film attól, hogy úgy, amit elhallgat ezek, amik nem kimondhatók, és ő azt hiszi, hogy én értem a képekből, de én nem értem a képekből, és hát más sem. Igen, de szerintem alapvetően a koncepciója, tehát nincs benne egy határozott koncepció, ami lehetett volna azzal, hogy dramatizálja a történetet, lehetett volna azzal, hogy jobban utána megy a tényeknek, és egy ilyen tényfeltárásba, vagy egy ilyen, nem egy ilyen helyzetkép így az oktatással, és akkor viszont nem viszi bele annyira ezt a személyes elkötelezettséget, minden, tehát hogy sokféle megoldás lehet szerintem ebből a csak inkább több megoldás. Igen. Tehát nem döntött, hanem így belecsúsztált ezekbe a jelenetekbe. Mindenbe belekapott. És én azért nem lennék annyira megengedő, tehát most az, hogy mi minek nevezzük, az egy dolog. De ő dokumentumfilmet nevezzük. És úgy is forgalmazza. Igen. És ezt is forgalmazza. Igen. Igen, mert hogy ez, tehát hogy ez úgy eladható, hogy ez a magyarországi oktatási helyzetet írja le, ami a románnak a... Szerintem sokkal inkább, mert én most azt érteni vélem, szerintem is akkor inkább sokkal inkább arról szól, hogy a két, hogy mondtad, hogy a két megszállottnak az, ugye? Akkor viszont megint csak az van, amit a legelején beszéltünk, vagy amit te, Orsi, tettél föl kérdést, azokról a hiányzó részekről, hogy aki nem ismeri mondjuk a Deldákot, akkor szerintem olyan nem jó, tehát én azt megmerném kockáztatni, hogy nem jó kép alakul ki róla ebben a filmben. Nem szimpatikus, semmi konkrét dolgot nem csinál, nem tanít. Két ilyen reprezentatív eseményen van ott, ahol elég fura egy alak, tehát hogy olyan furán beszél, egy kicsit félnótásnak tűnik. Az egyetlen szimpatikus jelenete, amikor azzal az asszonnyal beszélget a buddhizmusról, de az is egy kicsit meredek, de úgy jó, az vicces meg. Tehát, hogy nincsen meg az ő élettörténete, nincsen meg a háttérismeretünk róla a filmből, és aki nem ismeri, így pont az ellenkező hatást éri el, szerintem a rendező, lehet, hogy annyira beleszeretett, hogy tényleg nem látta, hogy szerintem nem jó kép rajzolódik. Igen, az most is elmondta magáról, hogy ő kicsoda, és hogy lett az, ami, hát ő van bemutatva,
Valóban, igen, lehet, hogy mondod, igazad van, tényleg az embernek meg a infantilis ilyen félszeg mosolyával, amivel néhány nem túl okos dolgot mondok. Egyébként okos a dermek. Persze, de ezért mondom, hogy a filmből sajnos nem, de mindig ezért tudom megítélni. Szóval szerintem is a Derek, mint igazgató jelenik meg. Szóval, hogy Derek Tibor, nem tudom, igazgató jelenik meg ki, és akkor ő ott, mit tudom én, tart egy ilyen beszédet a tanároknak, hogy akkor mit fog. Szóval szerintem ő igen, egy kicsit távolabbról. Igen, csak hogyha dolgozik ezzel, hogy az iskola fennmaradjon, tehát tanodálkozatot működtettek, hogy csomó mindent csinált ezzel alatt, tehát azért ő egy oszlopos tagja ennek az egészet, tehát hogyha a rendező ezt tudja róla, akkor azt muszáj valahogy közölni, mert hogy... Egy inzetben közölte ki, három fényt sorolt. De ti nem mondtad ezt, hogy ez az oktatási helyzetet akarja jellemezni? Nem. Tehát az iskola történetén kedett? Nem. Akkor ez valami nagyon. Ez nagyon nem jellemző szerintem a magyar oktatási helyzetre. Se a film, sem pedig. Ahhoz nem terem környezetet, hogy arra legyen egy rálátásod. Na de szerintem azzal, hogy egy olyan iskolát választ ki, ami gyakorlatilag mint egy sziget működik az esélyteremtésnek a... Tehát, hogy azt az iskolát választja, annak a működésének az ellehetetlenülését és a vezetőinek a, nem tudom, lemerülését ábrázolja, ezzel szerintem leírja azt a környezetet, csak nem választja. Most, hogy ezt a lemerülést mondod, mert azért végülis egy sikertörténet benne volt, tehát az a lány, ez meg az, hogy néhányan leérettségiztek, meg a végén fel volt írva, hogy nem tudom hányan azóta, tehát azért ez siker. Inkább az volt, hogy valaki jön, aki egy új ideát hoz be, még hogyha kicsit abszurd is, és a módszerek furcsák, és nyilvánvalóan ezért nehezen viseli, hogy nehezen fogadtatták el magukat, de tényleg az elején csupa, az elején bemutatta ezeket a gyerekeket, akik egytől egyig elmondták, hogy miért nem érdemes tanulni, és aztán valahogy mégiscsak betörtek, és hajlandók voltak, és néhánynak sikerült. Tehát ez erről szólt. Tehát nem az iskola helyzetről, még csak nem is erről az iskoláról, mert arról nagyon kevés információ volt, mint néhányszor egy matek példa, de hogy amúgy, hogy itt rendes tantárgyakat tanultak, azért ezért ebből annyira nem. Itt is van egy sőt példa, bocsánat, most már abba fogom hagyni, de például az a jelenet, amikor az orsós a paleolit és neolit dolgokat magyarázza, hát annak egyszerűen nincsen értelme, nem fejezi be a mondatait, és így nézem, hogy te jó Isten, tényleg, ha ezt tanítják a gyerekeknek, akkor hogy fognak leérettségizni. Tehát szerintem több kontraproduktív az a jelenet is. És lehet, erre mondtam például, hogy lehet, hogy a rendező nem is teljességgel értette, hogy mi zajlik abban a jelenetben. Nem csak később elmondották neki. Igen, és ott még ott is volt a feliratban, hogy görögül, ő nem is mondta ezt a szót, de mindegy, szóval az is kicsit furcsa volt. Szóval, hogy... De én most ezzel nem tudtam, amit az Eszter kérdezett, hogy ilyen jó példa, de nekem egyetlen egy jut eszembe, a Kék és Jöntél a nyári Oszkárnak, az őségi filmje a Gandhi gimnáziumról, a Kor szelleme, az volt a címe, nem tudom, 99-re vagy mikor, tehát nagyon régen készítették. Ja, és konkrétan iskolát kérdezik? Nem, most bocsánat, nem akartam ebbe az irányba elvinni, csak azt hittem, hogy van számos olyan példa, amit emellé tudunk állítani. Van egy darab számos példa, nem. A legutóbbi számos példám az, és nem véletlenül emlegettem az Almási Tamás, amikor kilátta a titát. Nekem az egy vitathatatlan remekű, amiben mentem adtam. Akkor nyissunk egy új. Azt is. Ezt engem meg szoktak enni, hogy az egy abszolút, hogy hívják ezt ilyen rendezett dokumentumfilmet, mindenféle. Vállalom. Itt előjetek szóval. Nem tudom, hogy mondjuk ennél azért tényleg jó. Az nem kifejezés, hogy mert ott is bele van kalkulálva a kudarc, de ad egy kis kaput, hogy... És ott is egy ilyen iskola kísérlet, vagy valami jó? Egy tanítási kísérlet, és a három párhuzam azért nem volt. Ez a Schneidberger, Vetítettétek? És utálták? Nagy vita folyt. No, nem, igen, ez a vita mindenhol végben szokott. Jó, igen. Mi nálunk is volt. Én
én azt abszolút, az én számomra az egy 10-ből 10-es film, ami nálam ugye elég ritkos. És miket mondtak el? Ja, hogy a titán? Hát igen, ott például van egy olyan etikai probléma, ami a főhősnek a további életével kapcsolatos. Tehát, hogy mi történik vele, ő mit látott ebben a filmben, mármint, hogy van ábrázolva, és utána ő ezzel mit csinál. Tehát eléggé magára volt hagyva, de ez a kontextusa, a tágabb kontextusa a filmnek. Hát egyébként meg konstrukció, tehát, hogy ez volt a... Ami önmagában nem lenne problémás, csak hogy Almási Tamásos, tehát van rajta ez az egész dolgon egy ilyen Almási Tamásos, nem tudom, más. Érdekes, én beszélgettem az Almásival erről, és azt mondja, hogy folyamatosan ezt kapja meg, hogy ezt ő találta ki a csávónak, hogy csinálja ezt, és nem. Hogy a főszereplő találta ki, hogy akkor ő korrepetálni fog. Hogy ez ettől szép az ő szám. Ezt nem is vonom kétségből. De akkor mi a konstrukció benne? Várjál, vissza kell emlékeznem a beszélgetésre, hogy biztos, hogy mert ezen kívül olyan nagy poén nincsen a végén. Szóval, és szerintem ez egy annyira gyönyörű. Tehát, hogy azért valljuk meg őszintén, ez a leányka, aki leérettségizett, azért olyan valami nagy tudásra nem tetszett, nem? És nem tudjuk, mert a filmben láttuk. És akkor ott van egy fiú, akit belátja, hogy nem ő fogja. A leérettségét megnyílt, úgyhogy átment, akkor valami csak tudott el. Van egy fiú, aki belátja, hogy sose lesz belőle szuper pódiumművész, ami ugye az egója miatt nagyon szeretne az lenni, és belátja, hogy akkor neki korrepetálni kell. Én ezen túl nem látom benne olyasmit, amit konstruálni lehetett volna abban a filmben. Uh-huh. Hát de valahogy az az út, egyébként ott volt a beszélgetésen Almási, és meg a főszereplő is. Tehát, hogy igen. A beszélgetés. De valahogy ahogy ezt az utat, ahogy végigjárja tehát a filmnek, ahogy hát ez egy, annak van egy erőteljes dramaturgiája, ahogy tűnik legalábbis. És ez az egyik, a másik, hogy az pedig megint csak itt ez az iskola reprezentáció probléma, hogy ez mennyire, tehát hogy magának a Schneeberger központnak a működését, meg az egész tehetségkutatást, ami ott folyik, meg tehetséggondozás, tehát ennek a fiúnak a történetén keresztül, de nagyon nem stimmel azt ábrázolni, hogy ilyen szélsőséges. De az egy másik kérdés, hogy a Schneeberger azért nem értek vele egyet, mert de ezt én még nem vetném a film szemére, hogy ő talált egy olyan fiút, amivel a Schneeberger, mint olyan, nem tudja elképzelni jogosan az intézmény reklámját. Mert ő ugye ez eredetileg azt hitte, hogy ez tulajdonképpen egy implicit reklám is lesz majd, vagy hát problémátlan kis Schneeberger Ferencet látunk majd felnövekedni. És hát nem ez lett. Inkább csak az, hogy az a radikális konstrukció szerintem, hogy arra helyezi a hangsúlyt, hogy ez a fiú összeomlik az iskolában, ami nyilván megtörténik kis valahogy, de hogy szerintem ez a drámai összeomlás, ennek a színbevitele, nem tudom, ez számomra egy radikális beavatkozás ebben az egész dolgokban. Másokkal is megtörtént, mások is kihullanak onnan, mások is nem találják ott a számításokat. Most ők már maga ez az iskola, vagy ez a intézmény is kihullott, ha jól tudom, mert már egyáltalán nem roma tehetséggondozó. Balogh Zoltán rátette a kezét erre, és a Schneeberger ebben benne volt. Tehát ők most már anyagi biztonságban vannak, csak az emberi misztériumnak a hatásköre alatt. De most nincsen kimond, hogy ez roma tehetséggondozó. Az egyik sem, tehát az hát fontos volt-e az iskolának a missziója, vagy nem tudom, hogy... Az tehetséges roma gyerekeket ez volt. A származáson, tehát ez teljesen működő. És aztán igen. Pedig és tudom, több filmben volt. Hát jobban, tehát előnyben részesítették, de nem kizárólagosan. Tehát ez soha nem csak a... Igen, mert most nem a titikál, vagy nem akartál mondani. Ja, nem csak azt akartam, még ha már itt erről a filmről megakadtunk, hogy ez egy kicsit igazságtalan már, mint a Schneeberger-rel szemben azt gondolni, hogy ő egy ilyen konkrét reklámnak képzelte. Nem azt mondtam, hogy konkrét, de azt mondtam, hogy a filmet azt gondolta, hogy ez egy pozitív képet, így értettem a reklámot. Pozitív ez az Almási története a Schneeberger-rel, amit mondtál is mesél. És a Schneeberger ki is jött ebből a filmből. Tehát ennek a jele, hogy ő
kiválasztott, az Annásiek, mint arcot kiválasztott, de aki fiú, és Schneidberger szerint a tehetségénél fogva, ami nem olyan nagy, mint a többiek, ezért nem fogja híven reprezentálni ezt az iskolát. Ez a történet nem csak az Almási történet, hanem látszik is, hogy a Schneidberger kijött a filmből. De ez nem pont így volt, mert ezt akarom mondani, és ez még az előző Schneidbergeres roma képes eseményen kiderült, hogy ez azért hogy van ebben az iskolában, mert hogy itt a főhős nem csak az volt a baj, hogy ő nem annyira tehetséges, és hogy ezt a történetet járta végig az Almási, hanem a mély szegénység is. Tehát, hogy abban az iskolában, és ezt ők is elmondták, meg ezt valamennyire próbálják, hogy mondjam, nyilvánvalóvá tenni, csak hogy a támogatások miatt ezt nem lehetett annyira nyilvánvalóvá tenni, hogy a tehetségodozás nem csak azt jelenti, hogy a mély szegénységben élő fiatalokat segítik hozzá a zenetanuláshoz, hanem azokat a tehetséges fiatalokat, akiknek nem annyira jók a körülményei, mondjuk muzsikus cigány családból származnak, de nem tudnak konzervatóriumba menni anyagi okok, meg ilyen-olyan okok miatt. Tehát a tehetséggondozás az azt jelenti náluk, hogy valaki a saját képességeihez mérten hozzáérte ahhoz az iskolához, amihez kellene. És ez nem feltétlenül a mély szegénységből való eljutást jelenti, és ezért volt még problémás ez a sors, amit Almási kiválasztott. És hogy ilyen értelemben nem, tehát nem úgy nem reklámozza az iskolát, hogy nem használható ilyen, nem tudom, adománygyűjtésre, hanem egyáltalán az iskolának a lényegét, vagy a szellemiségét nem jól ragadja meg az ő sorsán keresztül. Tehát, hogy szerintem még ilyen gondos volt. Viszonylag régen láttam, de mi is úgy néztük az intézetünknek, a szociálintézetnek egy úgynevezett szocióklub, vagy ezt most úgy hívják. Mindegy, tehát rendszeresen tartunk ott is, vagy egy film, vagy András, ezt a másik Tamás eljött, amikor ezt vetítették nálunk, és igen, ezek, nem tudom, elmesélt ezt a Schneidbergerrel való konfliktusát, de én nem tudom, hogy itten az volt-e a baj, de és ez lényegtelen, és szerintem ebből a szempontból, mert most itt inkább arról beszélünk, hogy a romákkal mi jó történet, hogyha valaki speciálisan és azzal a célral, hogy őket valahogy kirángatni abból a reménytelenségből bármifajta kezdeményezéssel van, tehát végül is van más ilyen típusú iskola, vagy nem tudom micsoda, de tényleg az egy olyan emblematikus hely volt, és kifejezetten romákra irányult kezdetben, aztán ebből kellett le a pont amiatt, hogy egyrészt ezt nem tudta. És ez a film, ha jól emlékszem, akkor pontosan azért a többség nem ilyen szegény, nem ilyen nyomortelepről érkező roma gyerek volt, hanem kifejezetten ilyen zenész családoknak a jól képzett gyerekei, akik tényleg nagyon tehetségesek. És azok egy ilyen speciális pluszképzést ebben a legmenőbb zeneoktatók. Kapjanak ebben a tehetséggondozó központban, és akkor ha bekerül egy olyan, aki azért nem ilyen családjártere rendelkezik, annak a kudarc. Szóval szerintem, én szerintem több volt ez annál, mint sem, hogy nem volt elég tehetséges a gyerek. Nem, nem akartam erre redukálni a dolgot. Az is igaz, valószínűleg, de minden esetre nem. Arról szólt. Összemérhetett esetet, hogyha relatívan nézzük ezt a dolgot, akkor olyanok közé került, akikkel teljesen nem volt versenyképes. És nem a tehetsége miatt, hanem amiatt, mert hogy már eleve már adottságokkal és képzetlenséggel érkezett, és nem tudta fölvenni. Az írásolvasást, vagy a kotta olvasás volt ilyen alapvető készség, amit egyértelműnek vettek ott, a sokaknál meg is volt, és nála nem volt meg. Tehát ő azt érezte abban az úgynevezett roma iskolában, amit a romák szoktak érezni a többség iskolában, 6 évesen megérkezik. De én tudtam, pont az ilyeneknek lehet volna eredetileg kitalálva, csak aztán nem írták ezt, mert se a tanárok, a korrekt, én tudom, én nem értem, nem hiszem már, hogy milyen figurák, kik azok, akik ott a rendszeresen tanítottak, tudom, hogy a László Attila jazz, szerintem egy csomó olyan ember, aki ezt ilyen küldetésnek tekintette, vagy akkor mostanában olyanok, akik máshogy nem jutnak hozzá ez a magas színvonalú oktatáshoz most kapjanak. Tehát kifejezetten nem a menő zenész családoknak a gyerek,
mellé, és azok kerültek. Hát igen, meg reprezentálni kell, és minden évben be kellett mutatni a színpadon, a műpában például, amit a Schneeberger intézett el, és készpénznek is vették, hogy ez egy jó koncert lesz. Tehát egy két, hogy mondják, örlődő, vagy milyen szintén, nehéz, magunkról, igen. Nem, nem is sikerült neki, tehát ő is kudarcot van. Én egyet kérdezhetek meg a Ritától, hogy az miért baj, hogy hogy nem tud jól angolul, mert ez olyan, mintha egy ilyen, lenne valami standard, ami alapján kell beszélni angolul, ez egy funkcionális angol volt. Csak annyi, hogy ha, tehát hogy nekem ez egyáltalán nem volt probléma, lehet, hogy azért én sem beszélek túl jól angolul, vagy hogy lelkitársra találtam, de hogy ezt nem értettem, hogy ez miért szűrő, vagy miért kontraproduktív, vagy miért öngáncs, hogyha így mutatnak be. Azért tartom öngónak, mert hogy pontosan az az egyik legfőbb, nem tudom mennyire emlékszel, Isten tudja, hogy hívják Csávónak a beszédére a parlamentben, hogy az az egyik legfőbb érv az ilyen iskolák, felzárkóztató iskolák ellen, hogy iszonyú pocsék színvonalon zajlik az oktatás, és Orsós János angol tanít ebben az iskolában. De nem ezen a filmen fogják ezt tesztelni, hanem azon, hogy átmennek-e az angol érettségén vagy nem. Ez az ember meg nem fogja megnézni ezt a filmet, szóval nem érdekel az ő véleménye. Szerintem itt nekünk legalábbis más szempontokat kéne működtetni, mert te azt mondtad, hogy ez kritikai szempont a film megítélésekor. Mondjuk lehet, hogy igazad van, mert betették olyan támadási terület, amit érdemes kivédeni, csak ennyit mondtam. Aha. Érdemes lett volna. Tőlem a konyha hangolsággal annyit beszél, itt csak jónak látszol. De én szerintem abból a szempontból, hogy ő tanítja az angolt, abból a szempontból... Hát ott volt valami angol anyanyelvű tanár is. Igen. És én úgy tudom, hogy rendszeresen van, lehet, hogy nem folyamatosan tudnak alkalmazni, mert azért ők is ott küzdenek ilyen pénz, meg mindenféle problémával, tehát az oda Sajógazára lemenjen valaki, nem lehet. Tudom, hogy mennek, nem, de hogy mennek oda heti egy csomóra is egy csomóan, tehát hogy nem csupa helyben lévő tanárok van, ami azért iszonyatosan nehéz így belegondolni egy tanár szempontjából is. Pontosan. Akkor legyen szíves feliratozza ezt nekem, szóval vagy azt, hogy tulajdonképpen anyanyelvi tanárok tanítanak, és az Orsós János csak korrepetál, érted? Tehát ki kell, ez egy olyan támadási felület, amit nem érdemes megadni. Szerintem. Egyébként ugye az igazság szerint nem ez az iskola a rossz színvonalon, hanem azok a általános iskolák, amiket a Krieg tart, meg a különböző egyéb egyházak, mert most már tényleg meg... A Merzsinek is van egy csomó iskolája, vagy volt, nem tudom, még van-e. Tényleg itt voltak kirakva a képek, de most nincs. Most már nincs.